Na, oké, egy szék. Hanna lesz az én segédem innentől. Tessék, te tartod a telefont, és fölveszünk a többieket. Itt van. Na, ez jó. Mindenki álljon körbe. Várjál. Úgy, most jó. Oké, nagyszerű. Ez pedig ide. Tereprendezés meg volt, mehet tovább? Igen. Állj föl. Saci kényelmesbe nyomja, végigüli az egészet. Na, indul. Azt hittem, hogy meg fogom nyomni a gombot. Te fogod megmondani, mikor nyomjuk, oké? Na?